reggeli személy. Mint azt a korai bevezetőben már tudják, Csicsman László, Közel-Kelet és India szakértő, a Corvinus Egyetem tanára a vendégünk. És én azzal kezdtem a bevezetőt, hogy azt arról meséltem, hogy szerintem ez egy óriási tévedés, hogy a liberális világrend van válságban. Én azt gondolom, hogy a nem liberális világrend egy új fegyvert, vagy egy új eszközt talált igazán az elbizonytalanításban, illetve hát a visszatámadásban. Mindössze arról van szó, hogy eddig valahogy békén hagyták a világban a liberális világrendet, úgy nagyjából, ahol már bevezetésre került, most pedig ott pontosan ezeken a helyeken, ahonnan ez az egész elindult, vagy ahol azt hittük, hogy örökre ez marad, most pont ott érik ilyen támadások, ezért tűnik úgy, mintha válságban lenne, de szerintem a liberális világrend válaszai a világ kérdésére még mindig érvényesek. Hát jó reggelt kívánok, köszönöm szépen a meghívást. Igen, hát ugye nemzetközi kapcsolatokkal foglalkozó szakértőként talán azzal kell kezdeni, hogy minden világrend általában, amiben élünk, az változások korát éri, és ez most is így van. Tehát majd utólag nyilván a történészek fogják tudni szakaszolni az 1989 utáni időszakot. Most pontosan egy korszaknak a végére értünk, vagy hogy mikor következik egy korszak, és azt hogyan lehet pontosan definiálni. Hát ugye először is azt érdemes tisztázni, hogy mi történt. Lényegében a második világháború után az Egyesült Államok által kialakított pénzügyi, gazdasági és politikai rendszer, az globálissá válik 1989 után, hiszen addig ugye hidegháborús logikában két tömb áll egymással szemben. Ez 89 után globálissá válik, és emögött ott van az amerikai percepció, hogy azokat az értékeket, amelyekre az Egyesült Államok épül, ezeket el lehet terjeszteni világméretekben. Ilyen például ugye a demokrácia, és különösen hát látjuk azt, hogy 2001. szeptember 11-e után két helyen is történik katonai beavatkozás, ugye 2001-ben Afganisztánban, majd 2003-ban Irakban, és azért azt lehet mondani, hogy bizonyos részei azok valóban válságban vannak. Tehát az, hogy elterjeszteni katonai eszközökkel vagy anélkül a demokráciát az úgynevezett globális dél országaiban, ez lényegében egyfajta hibának minősül, és ez nem azt jelenti, hogy a demokrácia nem egy jó eszme, az sem jelenti, hogy más kultúrák vagy vallásokban ne lehetne ilyen típusú politikai rendszert kvázi bevezetni, egyszerűen nem voltak érettek a feltételek ezekben az államokban, és hát látjuk, hogy mind a kettő helyén lényegében kaotikus viszonyok alakultak ki. Ugye ez az egyik nagy üzenete volt ennek a globálissá vált liberális nemzetközi rendszernek, amelyet hát végül is az elmúlt pár évtized megcáfolt. A másik oldalon nyilván pedig ez a globalizációba vetett hit, sokan mondják, hogy egyfajta hiperglobalizáció jellemezte a 90-es éveket, a piac megoldja a problémákat, és hát jöttek aztán a válságok, ugye 2008-as gazdasági válság, aztán hát felgyorsította a negatívumokat a Covid pandémia, az orosz-ukrán háború, és hát végül is ezek azért azt mutatják, hogy egyáltalán nemzetállam és globalizáció, nemzeti érdek és globalizáció hogyan egyeztethet össze, ugye ezeket a kérdéseket veti fel, és hát ugye nem megállt a globalizáció, hanem lelassult, mert hogy azért olyan függőségek alakultak ki a világrendben, vagy a világgazdaságban, amelyeket nem lehet egyik pillanatról a másikra lebontani. Na most még annyit hozzátennék, hogy minden narratíva és percepciónak a kérdés, hogy hogy látja egyik állam a másik államot, és nyilván az Egyesült Államokban, különösen az Obama adminisztráció óta, hát az a percepció, hogy Kína egy jelentős kihívó a világ másik fele, és hát hogy ez a bizonyos liberális nemzetközi rendszeren felemelkedett, és hát oda kell figyelni, és különösen ugye Trump lesz, majd és Biden folytatja azt a politikát, hogy meg kell állítani ezt a kínai felemelkedést.
Tehát lényegében az Egyesült Államoknak az a percepciója, hogy bipolárissá válik ez a világ, és hát meg kell akadályozni Kínának azt a fajta felemelkedését, amely az Egyesült Államoknak egyfajta relatív pozíció vesztését hozza. Igazából érdekes számomra kettő dolog ezzel kapcsolatban. Az egyik az, hogy egy picit ez alapján nekem úgy tűnik már Trump óta, hogy miközben ugye a Szovjetunió és a KGST és a Varsói Szerződés létezése tevékenysége, mint egy bebiztosította a másik oldalon a liberális világrend, számtalanul hangsúlyozzuk, de újra van a liberalizmus és van a liberális világrend, ami azt jelenti, hogy liberális demokráciákról van szó, ahol lehetnek a nem liberálisok is hatalmon, de ez most minden mellékszár, remélhetőleg már mindenki tudja, de hogy tehát igazából a Szovjetunió léte és tevékenysége biztosította ezen kultúra felsőbbrendűségét, működőképességét, önazonosságát, öntudatát, és mintha Kínában most találtak volna egy új szereplőt, aki ebbe segítségére lehet ennek a világrendnek, mert úristen, itt maradtunk ellenség nélkül, hát most akkor kiderül rólunk. A másik meg, ami eszembe jutott, hogy az arab tavasz, illetve Afganisztán és Irakban elszenvedett ilyen demokrácia átültetés, vagy nem tudom, hogy nevezem, kudarca, az kevésbé volt számomra fenyegető, mint a lengyel, szlovák vagy a magyar kudarc. Tehát az sokkal megrázóbb volt számomra, hisz itt nem beszélhetünk a kulturális, vallási, egyéb nagy különbségekről. Itt egyszerűen az érzékelhető, hogy ez egy olyan folyamat, amit nem lehet lerövidíteni. És ez az ijesztő számomra. Igen, tehát abszolút a világ másik részén történt események, bár azt látjuk egyébként, hogy most azért nagyon erőteljesen begyűrűznek az események, tehát már nincs olyan, ami helyi, de valóban az európai választások azok, különösen ugye ha a holland választást is most nézzük, nagyon izgalmas események zajlanak Európában. Na most az, hogy az Egyesült Államoknak kellett egyfajta ellenségkép, biztos nyilván ez is benne van a narratívában, tehát természetesen. És hát ugye az a nehéz, hogy a világ másik felének, köztük egyébként Európának is valamilyen formában ugye ehhez kell igazodni, vagy nem kell igazodni, hiszen ugye végül is ez az amerikai narratíva azt mondja, hogy hát két vonat van, az Egyesült Államok és a Kína, és tessék valamelyikre felszállni, tessék oldalt választani, és a világ országainak a többsége ott áll, hogy nem igazán szeretne oldalt választani, hiszen van egy bizonytalanság, és nyilván attól függ, hogy hol vagyunk a világon, de különösen ugye vannak ezek az úgynevezett globális inga vagy hinta államoknak nevezett országcsoport, például India, Brazília, ugye itt maga a BRICS lényegében, amely hát lényegében Kína dominált, de mondjuk Indiát is ide tenném mindenképpen, vagy említett egy-egy közel-keleti ország, Szaúd-Arábia például, amelyik azt mondja, hogy szeretne mind a kettővel együttműködni lehetőség szerint, és az érdekeket nézni, és az érdek, hogy azok a gazdasági kapcsolatok, amelyek kiépültek az Egyesült Államokkal, azokat ugyanúgy fenn kell tartani, mint amelyeket mondjuk Kínával. És itt nagyon komoly nyomásgyakorlás folyik jelen pillanatban, tehát kézzelfogható nyomásgyakorlás az Egyesült Államok részéről. Mondok rögtön egy példát, amikor ugye kínai Huawei bejelentkezik az emírségekbe, egy jelentősebb ügylet véget, akkor az Egyesült Államok azt mondja, hogy jó, ha ez így van, akkor mi nem értékesítjük az F-35-ös vadászgépeket. Ugye itt nagyon fontos, hogy ezek az országok alapvetően amerikai fegyverekkel vannak ellátva, és rászorulnak a saját védelmük véget, míg a gazdasági kapcsolatok azok Kína irányába mentek el, hiszen van egyfajta gazdasági szükségszerűség, racionalitás, amelyben Kína megkerülhetetlen. És ezek a típusú nyomás gyakorlások vannak jelen pillanatban. Ugyanígy egy másik, szintén közel-keleti példa. Ugye az Egyesült Államok nem szeretné látni, hogy bizonyos félvezetők vagy mikrocsippek kiussanak, amelyeket Amerikától vásárolnak. Így például, amiket Szaúd-Arábia vagy az emírségek beszerez az Egyesült
államoktól itt nyomást gyakorol, hogy ne értékesítsék tovább például Oroszország számára, amelyik esetleg felhasználhatja akár háborús cselekményekben is. És hát ezek az államok benne találják magukat ebben a változó világrendben, amelynek nem tudjuk, milyenek lesznek a körvonalai, és nyilván nagyon eltúlzottak itt a Kína felemelkedéséről szóló nézetek, tehát ennek a megítélése is, az biztos, hogy változik a világrend, de az, hogy pontosan milyen lesz, azt majd utólag fogjuk tudni megmondani, tehát ugye ez a tudomány, ez nem olyan, mint a meteorológia, hogy előrejelzi, hogy na holnap Kína lesz a legerősebb hatalom, hiszen ma már nem feltétlen hadseregben és nem feltétlen a terület nagyságában vagy a lakosság számában mérjük a hatalmiságot, hanem annak jóval összetettebb mérőszámai vannak. Amikor úgy világrendről beszélünk, azért az egy képzeleti konstrukció, azért elég úgy tűnik számomra, hogy egyáltalán létezik ez a világrend, vagy hogy ez most merre halad, vagy hogy kezdődött-e valamikor, vagy véget ér-e valamikor, azért ez eléggé azokon múlik, akik erről gondolkodnak. Hát ez természetesen így van. Én ugye nemzetközi kapcsolatok tudományából jövök, és ott hát nyilván alapvetően ez a hatalomnak egyfajta relatív eloszlása, amely alapján például le lehet írni. Hát a hidegháború az egy viszonylag jól körülhatárolható időszak volt, amelynek az volt az alapja, hogy van közel két egyenlő hatalommal bíró szuperhatalom, ugye az Egyesült Államok és a Szovjetunió, és hát ez amint véget ért, igazából az Egyesült Államok nem megnyerte, hanem a Szovjetunió elvesztette a hidegháborút, és kvázi egyfajta unipoláris pillanat alakult ki, amely tehát azt jelenti, hogy egypólusúvá vált sokak szerint a világ, de nagyon sokan ezt is vitatják egyébként. Tehát, hogy ez a teljesen egyetértek, hogy attól függ, milyen iskola, milyen percepció szerint nézzük, van olyan irányzat, amelyik azt mondja, hogy lényegében már eleve a 90-es évek egyfajta multipoláris világrendet hozott, de hát ugye attól függ, hogy milyen mérőszámokat vizsgálunk. Tehát ha például most megnézzük, hogy Kína hol tart gazdasági fejlettség terén, akkor lényegében közelében sincs az Egyesült Államoknak. Lehet mondani, hogy méretei alapján a második legnagyobb gazdaság, és majd átveszi valamikor két évtized múlva mondjuk az Egyesült Államok helyét, és India belép majd egyébként a harmadik helyre, és utána majd a második helyre, és a két legnagyobb gazdaság lesz, de a fejlettség azért, hogyha azt egy főre jutó GDP-be mérjük, vagy bizonyos mondjuk a városiasodás mértékében, akkor Kína lakosságának egy jelentős hányada falvakban lakik, mint egy 500 millió fő, és mondjuk az egy főre jutó GDP az igazából hát majd most egy közepesen fejlett országgá, közepes jövedelmi országgá fog Kína válni, de hogy messze van attól a fejlettségtől, amit az Egyesült Államok elért. Ami a percepció az, hogy az Egyesült Államok korábbi hatalma ma az, mintha csökkenne, tehát van egyfajta relatív pozíció vesztés, miközben mind technológiailag, mind katonailag egyébként az Egyesült Államok jelen pillanatban azért az első számú hatalomnak tekinthető. És hát ugye itt az a kérdés, hogy Kínának ezt a felemelkedését, ezt hogyan értelmezzük, hogy ez valóban egy kihívója-e az Egyesült Államoknak. Ugye kínai narratív az teljesen más. Kína az egy teljes mértékben más. Tehát eleve elutasítja ezt a fajta megközelítést, és azt mondja, hogy mi kezdettől fogva egy multipoláris világrendben élünk, együttműködünk, szeretnénk továbbvinni ezt az övezetés útkezdeményezést, ami ugye 10 éves. Ez lényegében nyugatról keleti irányban építi az infrastruktúrális projekteket, és azért azt látjuk, hogy viszonylag kevesebb katonai jelenléttel, legalábbis a nyugati világhoz
képest mindenképpen katonai jelenlét az lényegében ott Dél-Kelet-Ázsiában, Dél-Kínai tengernél nyilván feszült a helyzet, de ha mondjuk már elmegyünk akár például a Közel-Keletre, akkor azt mondhatjuk, hogy katonailag az továbbra is az Egyesült Államok által dominált térségnek nevezném, és ugyanez a helyzet nagyjából az afrikai kontinensen is, ahol egy-egy támaszpontot építenek a kínaiak, de nincs egy markáns katonai jelenlét. Szemben azért az Egyesült Államok számos ponton jelentős számú katonával van jelen. Na most akkor hogy írjuk le, hogy akkor ez most valóban az Egyesült Államoknak a pozícióvesztése? Tehát... Hiszen ugye valami logikusan azt mondják a kínaiak, akár mondjuk Magyarországgal kapcsolatban, ami egy NATO tagországok, azt mondják, hogy itt annyi amerikai támaszpont lehet itt, ami ők ennek ellenére a saját programjukat meg tudják itt valósítani. Tehát nekik nincs szükségük ahhoz itt támaszpontokra, hogy egy vezet programuk érvényesüljön, hisz ők egész más aspektusból szemlélik ezt a dolgokat, és könnyen lehet, hogy igazuk van egyébként ebben a történetben, hisz, mint láttuk a mellékelt példákból, igazából a liberális demokrácia bevezetése arab vagy perzsa államokban nem volt olyan sikeres, miközben a kínai elképzelés az fű alatt működik, csöndben működik, konfliktusok nélkül működik, de szisztematikusan, és attól még, hogy nem látjuk a fegyvereket, ott azért iszonyú erő van e mögött. Így van, tehát, hogy a mai világban nem feltétlen fegyverekkel kell a hatalmiságot kimutatni, hanem a gazdasági eszközök legalább annyira meghatározóak, és hát nyilván van ennek egy pozitív oldala, ugyanakkor van ennek azért egy, hiszen épülnek olyan infrastruktúrák, amelyek nem épülhettek volna mondjuk az adott országok nélkül, viszont hát nyilván az a nagy kérdés, hogy azért ez egyes országok gazdaságilag nem túlzottan jó helyzetbe kerültek. Tehát Kína nem kéri számon a politikai rendszert, az biztos. Szemben mondjuk az Egyesült Államokkal, vagy akár az Európai Unióval, tehát nem ahhoz fogja kötni a támogatás vagy hitelfelvételt, hogy az adott állam megfelele valamilyen politikai rendszernek. Talán aztán minden stabilitás azért az fontos Kínának is, mert ha nincs, akkor azt látjuk, hogy azért ez nagyon komoly problémákat tud okozni. Például a Pakisztánban az elmúlt években nem ez egyik legfontosabb eleme ennek a kínai-pakisztáni kereskedelmi folyosónak, ugye ez az övezet és út kezdeményezés részeként több kínai munkást felrobbantottak terroristák, tehát hogy ez nem jó, és ott viták is adódtak. Viszont az a nagy vita jelen pillanatban, hogy egyrészt, hogyha a kínai gazdasági növekedés lassul, látunk-e kifulladását ennek az övezet és út kezdeményezésnek, hát látunk, tehát, hogy azt lehet mondani, hogy minden hatalom, amikor felemelkedik, van egy nagyon dinamikusan növekvő szakasz, ezen Kína túl van, úgy tűnik jelen pillanatban. Habár azért ne becsüljük le, mert mondjuk, ha ez az 500 millió ember majd elindul a városokba, ez további iparosodást fog hozni, belső fogyasztás, tehát, hogy azért vannak tartalékok Kínában a gazdasági növekedés terén, de látunk egyrészt egyfajta kifulladást, például Afrikában ezt jól mutatják a számok. Persze ebbe a pandémia is azért belejátszott. A másik oldalon pedig hát nagy vita van arról, hogy ezek a fejlődő országok, a globális dél államai, ezek mennyire kerülnek egy függőségi viszonyba Kínától, és itt különösen, hogy egyfajta csapda helyzetet generál Kína, olyan függőségi viszonyt, hogy végül is ezt az infrastruktúra fejlesztés hitelfelvétellel finanszírozza, többnyire kínai vállalatok hajtják végre, ami ugye a környezetnek sem biztos, hogy jó, és hát végső soron egyes államok nem biztos, hogy vissza tudják fizetni ezt a hitelt, tehát, hogy egy kvázi radikálisabb gondolkodók még úgy gyarmatosításról is beszélnek, ugye nagy vitát váltott ki Sri Lankában, például az egy ilyen kikötő koncesszió, de afrikai országok esetén is, hogy egyszerűen akkora hitel
hitelfelvétel, hogy annak a visszafizetése az problémát okoz. Kína mindenhol ott van, a Suezi csatornától, Afrikán bezárólag, Ázsia. Ugye nagyon fontosak a szárazföld és tengeri és kereskedelmi útvonal. Hogy New Yorkban is ott vannak, és Washingtonban is, tehát ez nem úgy történik náluk sem. Természetesen, hogy... sőt, hát Európában is, ugyanúgy a nyugat-európai országok is kereskedelmüket, befektetéseket tekintve. Tehát egyszerűen van egy olyan gazdasági összefonódás, például ugye az autóipar az egy nagyon erőteljesen mozgatja a szálakat, ugye sokak szerint, és itt hát az elektromos autókhoz mindenféle alkatrész kell, amelyek nagy részét ugye Kínából lehet beszerezni, és nagy vita van az Egyesült Államokban. Az elmúlt években Biden adminisztráció több olyan törvényt hozott, vagy gazdasági ösztönző intézkedéseket, amelyekkel hát megkívánják kerülni lényegében azt, hogy Kínára kelljen támaszkodni. Ami azért abszurd egyébként, és most Európa szempontjából is nagyon érdekes, amikor azt mondja Európa és az Egyesült Államok is, hogy elektromos autó, ez a jövő. Eldöntöttük, jó napot kell, így minél több, erre azt mondja Kína, oppa, itt van, nagyon olcsó. Elektromos autó, tessék. Jajaj, nekünk ez nem kell, ugye, mert ők pontosan tudják, mi a következménye, hogy az amerikai ipar és az európai ipar egyszerűen nem fog tudni versenyezni ezekkel az árakkal, elsorvadnak azok az amerikai és európai autógyárak, amelyek elektromos autót gyártanak, és gyakorlatilag ugye harcháború és bármiféle agresszió nélkül megvan a piac. Úgyhogy ez egy elég érdekes csapdahelyzet, biztos tudatos Kína részéről is ez, mert hogy az állami támogatásokkal ők azért nagyon ügyesen befolyásolják ezeket az árakat, de hogy erre mit lehet igazán tenni, azt mondani, hogy ja, hát a kínai elektromos autó az nem jó, az nem a jövő. Csak a Peugeot és a Tesla és a Mercedes. Hát csak ugye az a probléma, hogy a Peugeot, Tesla és Mercedes is alapvetően a kínai gyártósoron készülnek bizonyos részei. Tehát ugye ez teljesen szembe megy nyilván a gazdasági racionalitással, azt lehet mondani. Nyilván ebben az a lényegében nem is az árak szerintem a probléma, hanem az, hogy nyilván az is, de az egy alapvető probléma, hogy nem áll rendelkezésre olyan mennyiség. Most gondoljunk bele itt a megújuló energiák területén, napelemek kellenek, napelemparkok, ezek Kínából érkeznek. Azt mondjuk, hogy az Európai Unió azt mondja, hogy ezeket nem szerzi be Kínából, hát akkor az a vállalások, amelyeket a klímapolitikai céloknál vállalt, nem igazán lehet megvalósítani Kína segítsége nélkül. Az már pedig nem csak egy helyi probléma, hanem azért ez egy globális kérdés. És nagyon nehéz érvelni, amikor azt mondjuk, hogy de hát én azért gyártatom ott amerikai bűszeremet Kínába, hogy nem akarom kifizetni az amerikai munkás bérét. Majd azt mondom, hogy akkor nem oszthatják vissza. Tehát akkor előbb-utóbb ki kell fizetni a európai vagy az amerikai béreket. Az viszont egy brutális áremelkedést hozna. Hát igen, ez abszolút. Ugye az Egyesült Államok most úgynevezett ösztönző csomagokat állított össze, és ezekkel hát egyrészt az otthoni termelés próbálja fokozni, másrészt pedig olyan szövetségeseket keresni a világban, amelyek mondjuk Kínát valamilyen formában ellensúlyozzák, és hát hagy emeljem ki példaként Indiát. India az egyik nagy reménysége ugye az Egyesült Államoknak, például a mikrocsippek gyártásában India teljesen az importra támaszkodott korábban, most megjelentek az amerikai cégek, India ezt támogatja, és hát végülis egy alternatív ellátási láncot próbál az Egyesült Államok kiépíteni, csak ebben ugye az a probléma megint, hogy a percepció Washingtonban más, mint a valóság, tehát India nem akar egyik irányban sem elköteleződni, és ha mondjuk van egy orosz-ukrán háború, akkor láthatjuk, hogy India nem volt azon országok között, amely mondjuk élesen elítélte volna Oroszországot, és nem, hogy nem vezette be a szankciókat Oroszországgal szemben, hanem jelentősen növelte a kereskedelmi forgalmát, és miközben Kínának jobban próbál ellenállni, azért India rászorul az övezetés út kezdeményezése is, tehát hogy ez egy rendkívül összetett dolog, és tehát kiépíteni egy ilyen ellátási láncot természetesen ki lehet politikai és célzott gazdasági eszközökkel,
De kérdés, hogy például a nyugati világ versenyképességének ez mit okoz, másrészt pedig lehet korlátozni a félvezetőknek az exportját Kínába, azt érjük el, hogy Kína nagyon gyorsan kiépíti a maga iparát, és ebben is majd sikeres lesz. És hát egyáltalán ugye az egész elmúlt évszázadokban azért gyarmatosítástól kezdve kialakult egyfajta globális világgazdaság, amelyben persze a hidegháború blokkokat generált, ezek a blokkok végül is működtek, nem mondhatjuk azt, hogy nem. De hát az elmúlt 30 évben olyan szinten összefonódott a világ, hogy ezt szétszakítani, ez szembe megy sok logikával. Naívnak tűnik, másrészt pedig ugye azzal csak egy kis időt nyerhet az Egyesült Államok, hogy a nyugat, hogy Indiába helyezi át például ezeket a bizonyos termeléseket, hiszen az a folyamat Indiában is végig fog menni, az öntudatra ébredés, a saját gazdaság létrehozása, az a dolog, hogy hát nem mi jelegyünk már itt az olcsó rabszolga, tehát ezzel csak elodázzák gyakorlatilag azt a döntést, hogy előbb-utóbb vagy ki kell fizetni rendesen, vagy meg kell csinálni otthon. Hát ez olyannyira így van, hogy az indiai miniszterelnök, ugye amikor India függetlenségének a 75. évfordulója volt, letett egy elég markáns ígéretet, hogy 2047-re India fejlett országok közé fog lépni ez a függetlenség 100. évfordulóján. Tehát amit látunk, igazából az a globális délnek a felemelkedése, amivel a nyugati világ nem számolt, hogy ezek a néhány évtizede függetlenné vált országok, amelyek egy erős gazdasági függés alárendelt viszonyban voltak sokáig. Ezek az államok most felemelkednek, és ugye hát helyet követelnek az asztal körül maguknak, sőt, mi több, még a játékszabályokat is szeretnék maguk meghatározni. És ugye ezzel jelen pillanatban nehéz a nyugati világnak mit kezdenie. Hát ahogy India külügyminiszterének a könyvét most fordították magyarra, és abban van egy nagyon jó mondás erre az átalakuló világrendre, hogy ez egy olyan többszereplős társasjáték, amelynek a tagjai veszekednek a játékszabályokon. És tulajdonképpen tényleg ezt látjuk, hogy több állam követel magának helyet ennél az asztalnál, és hogy pontosan mik a szabályok, azok most alakulnak, és hát ebben azért a nyugati világnak kevesebb szava lesz, mint korábban volt, ez biztos. Hogyne, hiszen ugye az a térség, amiről már beszéltünk ott az óceán körül, akik úgy azért erre ugye eléggé föl vannak készülve, és akarják is azt, hogy na akkor mostantól, és ugye semmi sem garantálja azt, hogy ebben még most egyenlően el is lemaradó Afrika egy idő után nem kezdi el ugyanezt a folyamatot, hiszen most lehet azt mondani, hogy jó, most már Kambodzsába se éri meg félvezetőt gyártani, meg Vietnámba sem. Afrikában ugyanezt történik, bár ott még talán nehezebb is lenne megoldani, plusz a stabilitás hiánya miatt ezeket a dolgokat. Tehát ott több veszély fenyegeti a gazdaságot. Igen, ez így van, de hát Afrika ugye nyilván nyersanyagok folytán az egyik hatalmas terepe volt ennek a geopolitikai rivalizálásnak mindig is, ugye India, Kína, Európai Unió, Egyesült Államok, tehát itt azért több hatalom verseng egymással, ugye sokan mondják, hogy egyfajta második versenyfutás van Afrikáért. Azért azt gondolom, hogy teljesen egyetértek azzal, hogy az elkövetkezendő évtizedekben Afrika és afrikai országok is helyet követelnek maguknak. Néhány példa, ugye Etiópiát ugye meghívták a BRICS-be 2024. január 1-től, ugye sokan mondják, hogy ez a Brazília, Oroszország, India, Kína, Dél-Afrikai Köztársaság által definiált szervezet, hogy hát ennek az úgynevezett új világrendnek egyfajta letéteményese. Ez január 1-től 6 országgal bővül, és ebben ott van Etiópia, amivel azt jelenti, hogy már két afrikai országot is látunk, amelyek rendelkeznek, sőt hármat, ugye Egyiptom is, ha nyilván nem szubszaharai Afrikához, de azért az afrikai kontinensre sorolnám, tehát rögtön három afrikai országot is látunk, amelyek lakosság és egyéb gazdasági és befolyásolási képesség folytán helyet követelnek maguknak az asztalnál, és ez mindinkább így lesz, azt gondolom, az elkövetkezendő évtizedekben. Az egy kérdés, hogy mit tudnak elérni igazából,
Például, ha kiemeljük Egyiptomot is, egy érdekes példa, közel ugye 110 milliós most már a lakosság, még mindig évente több mint 1 millió fővel növekszik, tehát ezért elképesztőek a demográfiai számok. De hát egyik irányba ugye az Egyesült Államokkal, másik irányba pedig Kínával ragyogóan együttműködik, és hát lehet mondani, hogy ennek volt hagyománya az el nem kötelezettek mozgalma a hidegháború alatt, de hát ez már ugye nem az a korszak, és hát azért vannak súlyos politikai kérdések, amelyekben azért egy adott ponton állást kell foglalni. Én azt gondolom, ezek az országok egy ilyen útkeresés fázisában vannak jelen pillanatban, akár ez Indiára is igaz, Kínára kevésbé, Kína talán mint határozottabban tudna bizonyos dolgokban megnyilvánulni. Ugyanakkor Kínára is igaz, hogy hát nem mentes azért a belső problémáktól, amelyeket azért meg kell oldani, és jön egy öregedő lakosság, tehát végül is azok a problémák, amelyek a fejlett nyugati világot elérték korábban, ezek megjelennek Kínában, és nem beszélve, hogy azért azt látjuk, hogy a globális délállamai nagyon sokszínűek, vallási, kulturális hagyományok terén, tehát, hogy belső konfliktusokat valamilyen formába kezelni, még akkor is, hogyha ezek nem demokratikus rendszerek többnyire, bár ebben is azért vegyes a kép. Ott van India, amit a világ legnagyobb demokráciájának, vagy a legnépesebb demokráciának tartunk, hiszen 1,4 milliárd ember a föld legnépesebb állama. Most akármit is mondunk, hogy ez a demokrácia is változik, meg lehet, hogy egyes vélemények szerint akár válságát is él Indiában, de demokrácia még a nyugati szakértők szerint is. Illetve a demokrácia definícióját is nagyon finoman hangolni kell ezekben az időkben, azt vettem észre folyamatosan, mert hogy hát lehet mereven ragaszkodni ahhoz, hogy ami Nagy-Britániában történik, az a demokrácia, és ami ettől eltér, az ugye nem az antidemokratikus ország. Valójában valóban lehetne szélesíteni egy picit ezt a dolgot. Tehát pont az arab tavasz és az összes többi tapasztalat, vagy akár a volt szovjet tag és csatlós államoknak a története bizonyítja ezt, hogy ezt lehet finomítani, nem, egyszerűen biztos, hogy működik. És ezt igazából nem hiszek abban, hogy mások vagyunk, vagy DNS-ünkbe hordozzuk az antidemokratikus gyakorlatot, vagy azt a kulturális rasszizmust sem osztanám, hogy mondjuk az arab országok egyszerűen hát nem alkalmasak arra, hogy működjön egy ilyen liberális demokrácia választások alapuló, hanem azt gondolom, hogy ezek egy nagyon-nagyon finom határok, meg nagyon óvatosan lehet ezekbe, de hogy az kétségtelen, hogy a demokrácia definíciót, azt felül lehet vizsgálni, mert hogy igenis látok olyan működőképes országokat, vagy társadalmakat, ahol nem egy direkt elnyomásban, egy direkt, tehát ilyen zaklatásban, vagy az eltérő vélemények kinyírásában működik a dolog, mégsem nevezhető ilyen hagyományos demokráciának, de valahogy működik a történet. Tehát ez ilyen, hát biztos a tudatlanságunkon múlik elsősorban az, hogy ezeket eddig nem ismertük, vagy nem vettük észre, vagy nem figyeltünk rájuk, de muszáj lesz. Igen, ez egy nagyon jó gondolat. Én azt gondolom, hogy nem figyeltünk a világ másik felére, tehát hogy igazából most ébred Európa is számos tekintetben, és teljesen egyetértek, hogy hát a demokráciának a tankönyvi definícióján túlmenően több tucat, több száz megvalósulási formája van. Ugye akár csak Nyugat-Európán belül is, tehát nem kell kimennünk Európából, és azért egyébként, ha megnézzük, ugye Huntingtonnak van az a tézis, hogy a demokráciának van egy hullámmozgása, ugye a harmadik hullám az a 70-es évekbe kezdődik, és végül is a mi térségünkkel zárul. És hát egyes vélemények szerint most láttunk egy ilyen visszalépési hullámot világszinten, és aztán egyes vélemények szerint majd újra jön egy következő demokratizálódási hullám. Azért számos ázsiai országban, Dél-Koreát, ha említem, Japán a második világháború után, Tajvan, ami ugyan nem államisága, az egy kérdés, de a 90-es években egyértelműen demokratikus irányba ment, és afrikai országokat is ki tudunk emelni.
És abszolút egyetértek, hogy az arab világban az, hogy nem ment végbe az arab tavasszal a demokratizáció, az nem arra vezethető vissza, hogy a kulturális vallási hagyományok, vagy esetleg technikai alapon ne lenne alkalmas ez a világ. Én azt mondanám, hogy jelen pillanatban a feltételek kevésbé érettek erre, és hát ne felejtsük el, hogy azért Európa átalakulásához is hát hosszú időszak telt el, mire Európa is demokratizálódott a népek tavasza után, tehát hogy azt nagyon nehéz most előre látni, hogy 100 év múlva mondjuk ez a térség hogyan fog kinézni, vagy bármelyik másik térség hogyan fog kinézni. Pont ezzel gondolkoztam, hogy a Marx és Engels művei alapján, konkrétan mondjuk a kommunista kiáltványapán, ugye volt ez a várakozás, hogy a legerősebb kapitalista országban fog kialakulni először nyilvánvalóan a kommunizmus, mert hogy ugye ott a legfejlettebb, és ugye a leninizmusnak ezt módosítania kellett, hogy hát nem, de hogy most azt érzem, hogy az ellenkező irányba Donald Trump megválasztása, vagy ezek a dolgok, itt lehet, hogy pont ez működik, itt a legfejlettebb demokráciákban fog, hogy ez a törés létre jönni, hogy ezek létrejönnek, ezek a széljobber furcsa ilyen varázslók és szektavezérek által uralt demokráciák. Hát igen, ugye egy olyan világot élünk, ahol a közösségi médiának óriási szerepe van, és igazából hát a közösségi média az olyan üzeneteket továbbít, amelyek végtelenségig leegyszerűsítettek, és hát erre a fekete-fehér vonalra nagyon... Tehát gyakorlatilag például ma, ami külpolitika világban történik, az ugye belpolitikává válik. Lássuk az orosz-ukrán háborút, vagy lássuk magát, ami a Hamas és Izrael konfliktusába történt. Ki gondolta volna, hogy egy helyi konfliktus az egyszerűen kázi begyűrűzik, és diskurzussá válik a közbeszédben. Tehát azt gondolom, ez egy mindenképpen izgalmas dolog. Visszatérve itt ugye demokráciák és fejlettség, tehát hogy ezen a gondolatmeneten picit tovább menve, ami eszembe jut, hogy hát ugye az volt a feltételezés, hogy maga a demokrácia kialakulása is úgy néz ki, hogy középosztály, ugye gazdasági növekedés kell, egy bizonyos egyfőre jutó GDP, írni, olvasni tudást, tehát felszámolni a szegénységet, analfabetizmus, majd utána az a középosztály, aki kényszeríti a politikai változásokat. Hát ez nem így néz ki, finoman fogalmazva. Igen. Mondjuk ott van Katár a világ egyik legmagasabb egyfőre jutó GDP-ével, hát nem így történt, vagy hát ott van maga Kína, ahol szintén a középosztály az megjelent, most már azt lehet mondani, ugyanígy egyébként Indiában is megjelent ez a középosztály, ez is az elmúlt 1-2-3 évtizednek egy markáns változás, hogy ezekben az országokban ilyenekről nem nagyon beszélhettünk, mert hogy egy szélesebb társadalmi szakadék volt, de most az a fejlődési modell mégis kitermelte ezeket a középosztályokat. De Afrikában hát még ehhez további idő kell, viszont ebből nem következik az, hogy ezek a középosztályok markáns politikai reformokat követeljenek. Tehát ez a nyugati képlet a globális dél országaiban nem feltétlen működik receptként, és más receptek sem működnek. Igen, lehetséges egyébként, hogy pont az a fajta világfalu, ami létrejött, hogy a közösségi oldalak által és az egyéb hírcsatornák által gyakorlatilag összerántottuk ezt egy egészen kicsi valamivé, hogy pont az szüntette meg a demokráciák ennek a módon való kialakulásának a folyamatát. Lehet, hogy már soha többé nem lesz így demokrácia sehol, hogy a középosztály meg se többé. És lehet, hogy az egy demokratizálódási folyamat, amit látunk Kínában vagy Indiában, csak egyszerűen nem ismerjük fel, mert annyira eltér a miénktől, vagy pedig egyszerűen nem, vagy már nem lesznek olyan demokráciák. Könnyen előfordul, csak azon gondolkoztam most közben, hogy mi miatt maradt ki Afrika rendszeresen ezekből a dolgokból, vagy például Oroszország miért maradt ki ezekből a dolgokból mindig, hisz Oroszországot azért nagyon kevés dolg akadályozza meg abba, hogy egy európai szintű innováció, gazdaság létrejöjjön, mégis úgy látjuk, hogy távol tartja, nem direkt, de valahogy távol marad ezektől. Afrikában meg ugyanezt érzékeljük.
Én azt gondolom, hogy a más társadalmi gazdasági rendszer, jól lehet az orosz történelemben mindig volt egy olyan nyugatos elit, aki azért a nyugathoz való igazodást tartotta fontosnak. Ugyanez egyébként igaz Afrikában is, de azt gondolom, hogy végső soron azok a társadalmi politikai rendszerek, amelyek kiépültek, egész egyszerűen azok nem kedveztek ennek a folyamatnak, és hát nyilván ezek a... Ugye Afrikában különösen ez a bukott államiság egy nagy téma, tehát hogy magát az államiságot végülis Európa, nyugati világ kvázi exportált arra a kontinensre, ahol ennek nem igazán volt gyökere, ugye elkezdtünk vonalzóval határokat rajzolni, és akkor azt mondani, hogy ti még Egyiptomban éltek, ti már Szudámhoz tartoztok, ti meg Csádhoz, és sok esetben ugye azonos népcsoportokat sikerült kettévágni, ami meg még inkább nehezítette, hogy hát nagyon sokan továbbra is nomadizálnak Afrikában, és akkor a határok szabadon átjárhatóak. Ezért gond is volt a népszámlálásoknál, hogy akkor ők most melyik ország állampolgárai valójában, és egyáltalán nem biztos, hogy azon viszonyok közepette mindenféle papírokkal rendelkezik mindenki, ki, hogy ezt meg lehessen mondani. Tehát ez egy nagy újítás volt egyébként, egy törzsi világban, vagy ahol a vallásnak van vezető szerepe, ott azt mondani, hogy állami határokat húzunk, körülhatároljuk, és most nyilván eltelt azóta pár évtized, de látjuk ennek a problémáit. Gyenge államok vannak sok esetben, bukott államok, és hát hullámai vannak a katonai puccsoknak, amit most tényleg Afrikában, különösen a Száhel térségben az elmúlt évtizedben nagyon sok ilyet láttunk. Ugye 8-10 ezek... aktív háború folyik mondjuk Afrikában, és nem tudunk róluk semmit, pedig ez rengeteg. Ezek fegyveres konfliktusok egész kicsit nagyik, de hogy ott vannak. De pont ezek gondolkoztam, hogy ilyen furcsa, hogy meghúzták az európai országok vonalzóval ezeket a határokat, kijelölték, és hogy mégis olyan járóvá vált. Most már semmi sem kényszeríti rá Afrikát, hogy ne lehessen egy Afrikai Egyesült Államok, mint egy falat kenyér, olyan szükségük lenne erre. Mégis azáltal, hogy ezeket a vonalakat meghúzták a vonalzóval, ezek olyan hatalmat kaptak, hogy hát most már ott megpróbálja fenntartani a kép azon a négyzeten, vagy a téglalapon uralkodik, hogy akkor most már ő ott, pedig hát ugye teljesen értelmetlen gyakorlatilag. Hát igen, a nemzetté válás, a nacionalizmus az egy olyan fegyver, amit Európa végül is akár Ázsiában, Latin-Amerikában vagy Afrikában a kezébe adott a helyi eliteknek, amelyek ugye konfliktusok alapjait hozta létre az országon belül, mert ugye, hogy többnyire azt látjuk, hogy ezek nem homogén államok, és nem európai értelemben véve mondható nemzetállamnak, hanem nagyon sok színűek, és ebben a többség-kisebbség viszonya az első kérdés, ki uralkodik. Ugye ez vezet el Ruandában például a népirtáshoz, a hutuktuszik konfliktusához, tehát sok hasonló példa hozható, másrészt pedig államközi konfliktusokat eredményez. Ugye amikor a kongói polgárháború a 90-es években kirobbant, az Afrika első világháborújának is nevezték sokan, hiszen több mint 10 ország csatlakozott be, pusztán amiatt, hogy különféle népcsoportok vagy egyéb érdekek folytán érintetté vált. Valóban, hát ezeket úgy nem nagyon foglalkozunk velük, és itt újabb és újabb konfliktusok jönnek, ugye most Szudánban van egy, ami nem annyira van messze, mondjuk különösen, ha ilyen migrációs útvonalakat nézünk, akkor ez nincs olyan messze ma már Európától, tehát valahogy ezekkel kevésbé foglalkozunk, még kevesebb ötlet van ezeknek a rendezésére. Hát ez általában nem szokott jól sikerülni, ha nyugati világ beavatkozik, és valamilyen megoldást talál egy-egy konfliktusra, de az sem sikerül jól, hogyha magukra hagyjuk ezeket az államokat. Igen. Ugye Líbia egy érdekes példa, ahol aztán ezt is láttuk, hogy ugye NATO beavatkozás, Kadhafi rezsim megdöntésére, majd utána magára hagytuk, hát mindenki megjelentott az érdekeivel. Oroszországtól, Nicaragua. De Bosznia-Hercegovina talán a legjobb példa, és a legborzalmasabb példa. Vagy például az, hogy ilyen finoman megoldották Azerbajdzsánban, ami szintén egy terület egyébként, nem egy nemzet, de most már persze nemzet, tehát nem vitatom el, de hogy ezt a kis
elindult az orosz-ukrán háború, megtörtént a Hamas terrortámadása, és akkor ők nagyon finoman kivették azt a kellemetlenséget az Azerbajdzsán területben, ami eddig zavarta őket. Az más kérdés, hogy nekünk milyen közönműködésünk volt ebben, de hogy mindezek ellenére ők pont egy ilyen, hogy is mondjam, elrontott határt javítottak ki azáltal, hogy a nem létező nemzet, egy nagyon régóta nemzet, hát tagjait eltávolította a számára kellemetlen hegyi Karabakhból. Hát elértünk a beszélgetésünk egyébként döbbenetesen gyorsan lezajló egy órának végére. Az alapján a liberális világrend hátválsága, vagy hát a fejlődésének ezen szakasza, mégis azt is nevezhetjük, a válság az egy ilyen, mégis ebben az ember egy szakasz, és hogy hova vezethet mindez. Ezért én valószínűsítettem, hogy igazából ennek akkor az igazán valamilyen módon vége, vagy jól látható vége, amikor az utolsó ország is elfogy, ahol olcsón lehet gyártatni dolgokat, mert hogy látom ezt a folyamatos keresést, hogy kerül át Kambodzsába, Vietnámba, de hát aztán ezek azért el fognak egy előbb-utóbb fogyni. Nagyon szépen köszönöm, hogy rendelkezésünkre állt. Köszönöm szépen a beszélgetést. Viszont hallásra.